Elfogadom magam olyannak, amilyen vagyok. Szeretetteljes energiák vesznek körül. Megérdemlem a szeretetet. A szívem nyitott a szerelemre. Nyugalom és harmónia vesz körül. Könnyedén kapcsolódom a páromhoz. A szeretet természetesen áramlik közöttünk. A kapcsolatunk egyre stabilabb. Béke és biztonság tölti meg az otthonunkat. Elengedem a múlt terheit. Szabad vagyok a régi sérelmektől. Megbocsátok önmagamnak. Megbocsátok a páromnak. A jelen pillanatban élek. Minden tapasztalat erősebbé tesz. Szeretettel építem a kapcsolatunkat. Szeretettel fordulok a párom felé. Könnyedén elengedem, ami már nem szolgál. Nyitottan fejezem ki az érzéseimet. Őszintén beszélek a párommal. Figyelmesen meghallgatom őt, értékeljük egymás gondolatait. Megértéssel fordulunk egymás felé. Könnyed a kommunikáció.